l'Église et la vie consacrée et les religieux ont cédé à la mode. Igen, az egyház és a szerzetesek a divat áldozatául estek. Sous prétexte de s'adapter au monde, azzal a jelszóval, hogy igazodunk a világhoz, souvent ils ont perdu l'essence même de leur consécration. Gyakran elveszítették a konszekrációknak a lényegét. Et consacrer, c'est quoi? Mit jelent oda szentelődni, vagy konszekráltnak lenni? C'est un homme mort. Halott ember. Oui. C'est un homme qui a dépassé complètement son ego. Az, aki teljesen túlhaladt a saját egóján. Et ses caprices, ses fantaisies. A szeszélyein, az ötletein. Alors, on croit parce qu'on fait du yoga. És azt hiszük, hogy csak azért, mert jogázunk, C'est fini, on est au sommet. akkor elérkeztünk a csúcsra. Ou bien parce qu'on est en blue jeans, Vagy azért, mert farmerban járunk, c'est fini. akkor, Ou bien parce qu'on joue de la guitare, vagy mert gitározunk, c'est fini. akkor már jó. En d'autres termes, souvent la vie religieuse Más szóval, a szerzetesi ne vit plus que l'écorce, életet már csak l'extérieur. ilyen külsőségek Et jellemzik. même pas l'extérieur. Sőt, már külsőségek sincsenek meg. La vie consacrée a perdu sa saveur. A szerzetesi élet elvesztette az ízét. Vous êtes le sel de la terre. Ti vagytok a föld sója. Si le sel perd sa saveur, Ha a só ízét veszti, avec quoi le salera-t-on? akkor mivel sóznak? Un religieux, un consacré est quelqu'un qui est le sel de la terre. A szerzetes olyan valaki, aki a föld sója. Et s'il a perdu sa saveur, És ha elvesztette az ízét, ça ne sert plus à rien. akkor hát nem sok. Et les gens le savent, et les gens le sentent. És az emberek ezt tudják, érzik. Et ils disent, je n'entre pas dans la vie religieuse. És azt mondják, hát nem megyek el szerzetesnek. Si vous voulez que je vous dise ce que je pense moi, Szeretnétek tudni, hogy én mit gondolok? je lui dirais, n'entre pas dans la vie religieuse. Én is azt mondanám neki, hogy ne is lépjél be szerzetesnek. Pas dans tous les ordres, mais Nem mindegyik rendről van szó. Ça me rappelle un texte de l'Évangile Ez emlékeztet az evangélium egyik részére, où Jésus dit aux pharisiens, ahol Jézus azt mondja a farizeusoknak, faut parcourir la terre entière pour faire un prosélyte. Un prosélyte, c'est un converti. tehát nem kell bejárni az egész világot, hogy találkozunk egy prozelitával, tehát egy megtérte. Et vous en faites un fils de la géhenne pire que vous. A Gehenna gyermekét hozzátok létre. Un fils de la géhenne pire que vous. Aki még nálatok is rosszabb. Vous savez, ce qu'on appelle la pastorale des vocations dans les ordres religieux aujourd'hui, Ma a szerzetes életben a hivatás pastoráció consiste souvent à faire des petits dépliants gyakran abból áll, hogy ilyen kis szórólapokat készítünk, avec un religieux ou une religieuse souriante. rajta egy mosolygó apáca vagy férfi szerzetes, Ou une communauté vagy közösség, qui paraît complètement heureuse et soumise et fraternelle. amely boldog és boldog testvériségben ott megmutatkozik. Vous croyez que c'est ça qui va attirer des vocations? Gondoljátok, hogy ez fogja vonzani a hivatásokat? Vous croyez que les gens sont des idiots? Gondoljátok, hogy az emberek ostobák? Non. Nem. Ils ne voient pas le petit dépliant. Ils voient la réalité. Mert ők nem a szórólapot nézik, hanem a valóságot. Et s'il n'y a rien derrière, És ha emögött nincsen semmi, ils le savent très bien. akkor ezt nagyon is tudják. Ils le sentent. Megérzik. On sait.
on sait ce que cache un être humain dans ses yeux, dans son comportement. Lehet tudni, hogy mit rejt egy személy a viselkedéséből, a szeméből. On ne peut pas jouer la comédie. Nem lehet színjátékot játszani. Vous savez, vous savez pas. Vagy az, vagy nem az. Vous avez beau mettre des masques, ça ne sert à rien. Föl lehet tenni az állarcot, de az semmit sem változtat. Vous avez beau mettre des sourires, ça ne sert à rien. Lehet szépen mosolyogni, de az sem változtat semmit. La joie, on la sent. Az öröm, azt megérzi az ember. La sainteté, on la sent. Az életszentséget is megérzik. Et donc, voilà, pour la vie consacrée, c'est ce que j'avais à dire. Je suis très dur. Ezt akartam mondani a szerzetes élettel kapcsolatban, és tudom, hogy kemény vagyok. Je suis très dur parce que pour moi, la vie consacrée est quelque chose de très haut, très grand, très... Kemény vagyok, mert számomra a szerzetesi élet az, ami nagyon, nagyon magas, nagyon nemes dolog. Oui.